Fel, pici Nuncsó. Mondom, muszáj elmondani. De vidám reggeled van. Holnap után szombat van, akkor majd én is ágyban maradok, de akkor ti tuti felkeltek idő előtt. Ma két matek is van. Én még kimegyek, csinálok nektek reggelit. Ma is elmegyünk, ma is jó lesz. Azt hiszem, hogy ő túlaludta magát. Jössz, nézd meg. Hogy ma este jön haza, anya? Túl sok van még hátra az estéig. Az estéig? Persze, egy egész nap. Iskola, néhány óra, aztán délután edzés, utána Cilli mama. Mondsz, ne dobáld a harizmát. Színházba leszek. De jó lesz nekem. Én is itt. Te is ide fekhetsz. Suárez nagyon szép az fejed. Suárez, ez a Barcelona? Igen. Ez egy arzeháros viszont. Nézd ez? Egy baba biztos. Edzésről sietett munkába anyuka. Öreg lehet. Üdös embernek az autója? Ez nem érdekes. Az menő. Egy jól kereső gyerek nélküli apuka. Jól kereső gyerek nélküli apuka? Az milyen? Hát nem apuka. Magyar nyelvtan dolgozat! Na, Évi, drága, fáradj ki segíteni, légy szíves! Osszál szép papírokat mindenkinek, elég lesz az, kislányom? A magyar nyelvtan gyönyörűségeiből ma a zöngés és az öngétlen hangzókból írunk egy szép kis dolgozatot. Zümzüm és társai. Foglaljanak helyet, kérem. Kedves Lujza, légy szíves, állj fel! És mondd el nekem, Petőfi Sándor nemzeti dalának a Rabok voltunk kezdetű verszakát. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldön nem nyughattak. Tehát ősapáink kárhozottak? Azok? Kérdés, hogy mi vagyunk kárhozottak, vagy ősapáink? Szerintem ezt úgy kell mondani, hogy rabok voltunk mostanáig, kárhozottak, mi, Petőfi ezt írta szerintem, ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughattak. Na kérem szépen, ezt a verszakot gyorsan írjátok föl a papírra, és aláhúzni benne piros ceruzával a zöngés hangzókat, kék ceruzával a zöngétleneket. Lássatok hozzá! Egy normális krétában is kalába.
Idő lejárt, köszönöm szépen. Nincs tovább. Puszi tündére. Lányok, szuperül, mindenki meggyógyult, most éppen iskolában, én próbálok fel. Nem, most már elmúlt minden. Te figyeld, akkor még hány órát repülsz? Milyen kalap? De dög. Úgyhogy elhozom őket a suliból, ja, a pisztáciát kértek tegnap, ez az. De, hogy van előadás, de előadás után még bőven van időm kiérni. Mert most még haza kell rohannom egy pálcát legyártani, aztán megyek próbára, a próba után megyek a gyerekekért a suliba, onnan megyünk Ergére, Ergéről megyünk Mutterhoz, leadom nekik, aztán megyek előadásra, és előadás után megyek a repülőtérre. Ne ült kockásra a feneked, mert imádom, amikor gömbölj. Ismerik azt a pillanatot, amikor ébredéskor még minden fehér és üres, amikor nincs még semmi. Az egy nagyon-nagyon rövid pillanat, mielőtt a rendszer bekapcsolna, mielőtt működésbe lépne az agyunk, a tudatunk, mielőtt újra fájna az, ami előző nap már fájt. Sokszor próbáltam ezt a picike pillanatot kitágítani. És ma végre, hosszú próbálkozás után sikerült. Ma talán dupla annyi ideig tartott, mint eddig szokott. Dezsőnek hívnak, és 91 éves, és csaló vagyok. Csalóként születtem. Anyám nem tervezett engem, csak becsempésztettem magamat apámmal, és csalónak neveltek. Testvéreim közül az kapott dicséretet, aki jobb jegyeket vitt haza az iskolából, és ezért hát folyamatosan kénytelen voltam meghamisítani az ellenőrzőmet. És csaló voltam egész életemben. Mert fotográfus voltam, kérem, idilli beállításokban és idilli fényekben fotóztam nem idilli embereket. Közben hamis hanglemezeket árultam, és egyszer még börtönben is voltam. És csalóként is fogom eltölteni utolsó óráimat, ha meghallgattak, jó, de ha nem, nekem az is. Egész életemben számok szerint éltem. A perceket számoltam, a pénzt számoltam.
matematikát láttam mindenben. A kávé elkészítése nekem pontosan 15 másodpercen betelik. Ezzel azt akarom mondani, hogy mindent le lehet írni számokkal is. Szerintem a matematika az igazi művészet. Az egész világ mindenség matematika, csak azt nem látni. A vizuális része a geometria. A zenének, az építészetnek, a táncnak ugyanúgy alapeleme a geometria. Ha valaki nem geometriai szögben ugrik föl, az egy vaszaktáncos. A zenében, ha csak egy fél hanggal is mellé fogsz, már nem jön ki a végeredmény. Egy tökéletesen szimmetrikus arc gyönyörű. Olyan ez, mint amikor van két arc, egy tökéletes és egy torzabb. A torzabbat addig forgatod, amíg azt az oldalát meg nem látod, amelyikről tökéletesnek tűnik. Ez a fényképészet lényege. De ez a zenei harmónia lényege is. Ezt kereste a feleségem is, amikor zongorához ült. Az ötödik feleségem. Igazság szerint, hogyha ha eltört valamije, az rosszul hangzik, de ha nincs fejsérülése, vagy valami komolyabb belső, igen, ez nem jó. És anyukád mivel foglalkozik? Tanár. Tanít? Ő is tanár? Igen. És hol tanít? Nem tudom. Hogy nem tudod? Nem tudod, melyik iskolába tanít? Hát az pedig azért meg lehetne jegyezni. Hát ő tudja, melyik iskolába jársz? Igen. Hát és akkor te nem tudod, hogy édesanyád melyik iskolába tanít? Most ezt megnézted, amit legutóbb? Hát volt a házi feladat, de azon kívül mondtam, hogy nézzétek meg az iszlám államról. Igen. Ma már bejutod a Google-ba, és kidobja, hogy mi a helyzet a világban. Persze ott kidob olyat is, amit jobb, ha nem nézel meg, azt ne is nézd meg. Ugye, úgy tanítjuk, hogy az emberi civilizáció bölcsője Mezopotámiában volt. Innen származik a legrégebbi írásemlék. És több ezer éves műemlékeket, műkincseket törnek, zúznak. Ezek a dzsihadista terroristák tulajdonképpen, ez egy szervezet. Édesapád is biztos ott lesz? Nem. Dolgozik? Nem. Hogy nem? Már elköltözött. Elváltak a szüleid? Igen. Anyukámat keresem. És hol van, melyik osztályon? Nem tudom, balesetért elütött egy kocsi, és annyit tudok, hogy ide hoztam. És nem tudod, melyik osztályon? Nem. Hát szerintem a traumatológiára. Nem tudod, merre van a traumatológia? Fogalmam sincs. Jó. Mert én a izén vagyok, én a fülorgégészetem.
Már hétfő van. Nem, kett. Ne vérkét, anya. Menj. Mit csomagolja be? Megmondja. Megmondja neked, jó? Jó. Tudom, van a nagy... Mi történt? Szálljon már a Maximum, maga a bokájáig sem ért. Mai jelenleg küldelem egy kucsatot, mert törösítom a pár nap, amikor összebejtött, hogy eladta magának az úriembert. És tudják, mi történt ma reggel? Még egy órája sincs így állnak a sírtamban, az úgy ülnek odakint, és ott áll az ablakon alatt éppen az, ami ilyesmi. A karjaim odakart már elfeledte.
elvettél el a méltánytalanságot, persze, hogy nem állom. Hölgyeim, ő az utolsó úriember a városban. És... Ez volt a rendcsinálás. Smith Billings. Nekem mondjuk, most Tigris. Totál spontán énekeljük el az ágyúdalt szélső leidét! Háború alatt kiképzést kaptam bombázóra is. Mikor először repülőgépbe ültem, én voltam az első, akit elengedtek egyedül, de hát annak az volt a kritériuma, hogy először felvittek 1000 méterre, be kellett tenni a gépet dugóhúzóba, és ki kellett venni belőle. Botrány lett, mert ezek a szerelők mind jó tanácsokat adtak, mondták, Dezső, a dugóhúzóban vagy, nyomd le a kormányt előre, mert akkor így megy le a gép. Hát hallgattam ezekre a hülyékre. Felmentünk 1000 méterre, belementünk a dugóhúzóba, és én nyomtam, az oktatóm meg húzta két kézzel, az utolsó pillanatban kijöttünk. Leszálltunk, mondta tedd le a kezed, és keményen rálépett a kezemre, mondja, 3 gyerekemben meg akartál ölni, hülye vagy? Ettől függetlenül 20 éves koromban én voltam a 30 ember közül a legjobb műrepülő a Jungmeisterrel. Apám úgy öltözött, mint egy sztár. Senki nem járt akkoriban dupla aranymanzsetagomban. Mindig nyakkendő, a legdrágábban baratott ruhák. 70 évvel ezelőtt az egész város rögött rajta. És én szégyeltem az apámat. Most már én is így járok. Apám volt a város legkeresettebb fényképésze, amit én tudok, azt mind az apámtól tanultam, akit akkor gyűlöltem. Sose felejtem el, gyerek voltam, még egy szelet torta maradt csak, és anyám odaadta apámnak vacsora után. És akkor kezdtem el látni, hogy apám nem lehet egy rossz ember, mert megkérdezte, a cseléd is kapott tortát, nem csak te. Fogta a poharat a tányért, és hozzávágta a tortával együtt az ablakhoz. 10 éves voltam, de most is pontosan emlékszem rá, annyira megrázott. A háború végével orvos akartam lenni, az első mennyasszonyom is, de amíg ő tanult valamelyikünknek, pénzt is kellett keresni. Úgy terveztem, miután végez, én is beiratkozom az egyetemre. De közben nyitottam egy fényképész üzletet, és olyan sikeres lett, hogy inkább azt folytattam. Én már az életem közepén rájöttem, hogy minden jobban jött be nekem, mint ahogy elhatároztam. Szerencsém volt. És hátba támadták más, újabb magyar seregek, arra a területre érkező üldözőket. A menekülők váratlanul visszafordultak, és csapdába körbekerítve, csapdába zárva az ellenséget nyilaszták őket. A nyilvessző ereje hatalmas volt. Ha nem is okoztak halálos sérülést, egy sérülést az orvostudomány akkori hiányosságai miatt
egy kisebb sérülés is végzetes lehetett, illetve minden esetre harcképtelenné tette az ellenséget. Elvéreztek, vagy vérmérgezést kaptak akkoriban az emberek, ha a seb nem is volt halálos. Rengeteg kincset raboltak a magyarok. Persze felvetődik a kérdés, erre mi büszkék vagyunk, és úgy emlékszünk erre a korra, hogy a hős, a rettenthetetlen ős magyarok a lovon ülve mennyire uralták Európát. Hát kétségtelen, hogy Európa rettegte a magyarokat. De felvetődik a kérdés azért, hogy ha már egyszer elfoglaltuk a Kárpát-medencén egy területet, ez a terület egyébként halakban, vadakban nagyon gazdag terület volt. Barna medvék, amik azóta innen eltűntek. Az eurázsiai hiúz, ami azóta teljesen eltűnt erről a területről. A folyamokban hatalmas, ma már nem létező, hatalmas testű halak úszkáltak. Legelőkben, szántóföldekben gazdag terület volt. Mégis a magyarok kihasználták, hogy harcmodoruk meglepte az itt élő európai népeket. És raboltak, rablógazdálkodást folytattak, mondjuk ki, rablógazdálkodást folytattak a magyarok. Mert ugyan hol szimpatikus az, hogy békésen éldegélő, vagy alvó emberek sátraira, vagy szerzetesekre rátörve azokat lemészárolják, kincseiket elrabolják, rájuk gyújtják az épületeiket, a kolostoraikat, és aztán szépen a kincsekkel hazavágtatnak. Hála nektek! Még csinálom se kell, mert hagytatok. Hát csak a végén előződés, ezt nem tudom. Melyiket? Az, hogy 42-ben a hat. Az abba való. Ducsi, neked? Igen. Te már megtaláltad, hogy mit kell megcsinálni? Igen. És? 10-ben a 2. Na? Szerinted hányszor van meg? Egyszer. Te még lehet, hogy bőgős leszel, annyira lassú vagy. Miért? Nem tudom, azt szokták mondani, hogy a bőgősök a leglassabb emberek. Miért? Te nem is vagy lassú. Edzésre megyünk, nem nyugdíjas táborba. Persze, múltkor is megpróbáltunk kocsival, aztán a dugó miatt el se tudtunk indulni. Inkább elszaladunk, sokkal gyorsabb. Ugye beszállunk, elkészülünk a dugóba. Te is megfogod a kis táskát. Noncsa is megfogja a kis táskát. Múltkor már sikerült engem rászedni. Most nem fog menni. Egyszerűen nem hiszem el, hogy ilyen öreg lusták vagytok. Gyalog megyünk. Futás. Ki tudod nyitni? Nem. Gyere a másik oldal. Pici csajok, megérkeztünk.
Volt egy parti 56-ban itt a szomszéd utcában, ma már új ház áll helyette. A feleségem megszólalt, azt mondja, gyerekek, megvan a pénz, veszünk egy új házat vagy lakást. És a társaságból megszólalt egy nő, meg ne vedd a házat, ti innen úgyis elmentek. A parti mindig hülyeségeket mondanak. Mondom, jó, jó, elmegyünk, de komolyan mondd meg nekem, hogy lépem át az osztály határt. Egy picit várt, aztán mondja. Egy piaci kosárban egy pici babával. A feleségem rögtön felkelt, az az én gyerekem lesz. Értsd meg, az nem lehet a te gyereked, ti ugyanis hamarosan útra keltek. Röhögtünk, hát ki hitte volna ezt el akkor. 3 hét múlva meg kitört a forradalom. Az egész forradalom alatt a hálószobában voltam a második feleségemmel. Nem láttam halottat az utcán, csak hallottam, hogy például az Üllői útnál fasírozottat csináltak a tankok az emberből. Hát a franc akart ezt megnézni. És akkor elhatároztuk, hogy megyünk. Felvettem az öltönyömet, fényképezőgép a vállamon. November 27-én mentünk át, erre emlékszem, egy délelőtt, fizettünk érte. Szevasz, Fran, fiú, hogy vannak a lányok? Ő szomszéd, nagy bőgős fiú. Letettek a határnál. Kellett gyalogolni egy fél órát, és ott lett rosszul a barátom, aki szipelte a 17-es gyerekét. Fehér dolgot hány, nem is tudom, mi lehetett az. És a gyereket én vittem át a határon, mint megjósolták. Nem is tudom, kicsoda volt az a jós. Nyitva van, gyere be! Ki vagy? Bejön valaki, aztán jól elvisz valaki. Jó van, értem, majd összeköltözöm veled. Nem, köszönöm, nem kérek semmit enni. Nem neked csinálom, édes drágám. Mi? Ne pötyögj, nem hallom. Kizártam magam. Nem. Hát te mi vagy, nem. Hát nem. Hányadszor? Mi? A Rács. Rács, nem te vagy az oka, a Rács az oka. Igen, mindig magától becsukódik, az ember csak elmegy. Hova, kihez szerettél volna menni? Megint ahhoz a, nem? Érdekes. Kérem, de mit akarsz csinálni? Mondjad már. Csak a pótkulcsot kérem szépen. Nincsen pótkulcs, odaadtam de Nettinek. De ott van mindig felakasztva. Mi van? Nettinek? Igen. De Amerikában van. Hát és a kulcs hol van? Hát honnan tudnám? Alma. Jó, eddig azt hittem, hogy azért Borka. Nagy baj nincs. Neked hol a telefonod? A lakásban. Jaj, nem, lenőlek, esküszöm, lenőlek. Léci, figyelj! Jó, megnézem, de azt hiszem, hogy nincs. Van még időm, de nem sok. Nekem sincs sok időm hátra. Könyved van. Minek, amikor... Tessék. Köszönöm. Google, lakatos, minden mondjak. Egyébként te jól vagy? Mi van? Azért vagy mi ilyen feszült, mert még a gyerekek meg főzöl estére? Vagy nem a gyerekem, most szeretnék végre ebédelni, ez az ebédem.
Sajnos kizártam magam a lakásból. Szeretnék bejutni a kulcscsomómérésre. Te ilyen vagy, amikor ideges vagy, ilyen nyugodt? Miért nem mászol be? A negyedikre. Köszönöm szépen, szomszédtól. Fél óra múlva találkozunk. Szomszédból bemész, nem jó? Viszont hallásra. Mi van? Jön. Kinyitja. Ha? Béküljetek ki. Jó. Ok. Mit csináltál? Miért kell neked máshoz menni? Ott van a két gyerek. Nincs eszed? Mi ez? Hagyjál engem. Az égvilágon semmit nem csináltam, egyébként csak a te dolgot. Ja? Azon kívül már rég vége van, megbeszéltük, lezártuk. Igen? Mert te beszéltél? Persze, ja. Hát ma este még megyek érte a repülőtérre, és gondolod, kimennék érte, hogyha nem is szóval. Nagyon jó, nekem elfelejtett szólni, pardon. Én se beszélek az én anyámmal. Szépen köszönöm segítség. Fotóztam Londonban egy magazinnak is, privát magazin volt. Még mindjárt az elején, 58-68-ig. Valaki mondta, hogy vigyem el a képeimet a Sunny Girl magazinnak. Nagyon okos Fali volt a barátom, aki ezt a magazint vitte. Elment, fölhívta a repülőtársaságot, kéne 5 jegy, és minden magazinban rajta lesz, hogy a Pan American-nel divat kirándulás lesz Tokióba. Rögtön adtak 5 jegyet, hát mit számít? Ingyen bejártam az egész világot 10 évig. Akkor már jártam haza Magyarországra is, mert megvolt a paszportom. Semmi bajom nem volt. Azt hoztam, vittem, amit akartam. Mert a második feleségem apja volt a vámigazgató. Mondtam, hogy a Szabó Béla bácsi az apósom. Rám néztek. Ja. Utána pucérképeket tettem a csomag tetejére, és már csak azt kérdezték. Pucérkép van, Dezső úr. Egy zeneimpresszáriónak fotóztam koncerteket. És szólt, hogy vigyek pár lemezt, mert kint nem lehetett ilyesmit kapni. Nem volt még akkor export, meg import, meg katalógus, meg rendelés. A határon túl nem lehetett hozzájutni ezekhez. És akkor vittem először párat, de minden barátja, aki a dubarátomnak akart még rendelni. Mondom, lehet, viszek én többet, de az már sokba fog kerülni. És áradoztak, hogy milyen jók ezek a lemezek. És akkor eszembe jutott, hogy én nem fogok azért börönnyi lemezekkel repdesni, hanem volt egy pesti barátom kint, akinek volt egy lemezgyomó masinája Liverpoolban, és mondom neki, itt van ez a magyar lemez, csinálj róla 100 darab másodatot, és mindegyik után kapsz 1 fontot, ami jó pénz volt akkor.
és egy nyomdában meg elvittem egy őszi tájfényképemet, és nyomtattam belőle lemezborítót, és ráírottam, hogy Vladimir Menshikov meg Moszkvai Orkesztra, és árultam őket, és vitték mind a cukrot. Lakatos úr, bocsánat. Ez az ár? Igen, természetesen ez az ár. Na, hiszen még az ormányát nézsz meg, látni szeretném. Hát ott benn majd. Ha... Jó, igaz, szóval nincs igazolványa. Jó, ez fog kerülni valamennyiben. Ez nem ilyen TB-re nem lehet ingyen? Egy tízes lesz. Előre kérem. De hát... Hoppá. Fúrom már. Profi. Munkára kész. Én azért hívtam magát, mert én nem tudtam kinyitni. Tehát arra már rájöttem. Értem, hogy... én ki tudom nyitni, de nem... Ennyi van nálam, de ezzel próbáltam, mert hallottam olyat is, hogy bármivel el lehet tekerni a gagyizárakat, hogy van egy kínai. Igen, ez is gagyi, de... Úgyhogy... Annyira, végül is pénz is van, mert jó. Úgy vesszük, mert... Jó, tehát nincs, tehát pénz sincs. Hát van, az is ben van. Tehát igazolvány is benn van, pénz is benn van. De én nem mehetek én be, anélkül, hogy igazolná, hogy ki lakik itt. Hát bemegy, és akkor körülnéz, és akkor látja a fotókat. Úgy is kiderül, hogy én vagyok. És hogyha mondjuk az elvált felesége van ott, és ki akarja rabolni az elvált feleségét, vagy el akarja... Remélem, hogy nincs ott. El akarja a vállóperi papírokat, el akarja vinni, de ne haragudjon, de én csináltam már értem. Ilyet, de nem fogok többet csinálni ilyet. Ja, de nem értettem, hogy mi ezzel a probléma. Felesége dolgozik? Igen. Sőt, repül. Azt mondja, hogy hol is jártam, jegyeztem. Na és akkor ezzel még foglalkozunk, jó? Addig és a karácsonyi koncert isteni lesz. Köszönöm szépen a majó repülőt. Végeztél? Jövő héten azért a volódat ne felejtsd ott vagyok. Jó. Szerencséd volt, hogy volt nálam. Szevasz. Figyelj, villám leszek. Légy szíves, gyorsan majd nekem kölcsön 10 Viszont forintot. Viszontlátásra. Szervusz Fülöp, jövő héten már lakás. Nem tudom most folytatni a napomat, amíg nem jutok be a lakásba. A lakatos viszont 10 000 forintot kér cserébe, hogy kinyitja nekem a saját lakásomat. Uh-huh. Krisztián, hagyd ezt a maszatolást, légy szíves. Most én tudom, hogy te tisztaságnál ilyes vagy. Pakolom a csellómat, megyek próbálni. Fél óra múlva úgyis megint előveszed és összekoszolod, majd este takarítsd, de most erre nincs idő. Hogy a jelenlegi helyzetben nem szívesen megyek neked. Kölcsön.
Gondolom, arra gondolsz, hogy kettőnk között történt ez az, de... Kettőnk között nem történt semmi. Jó, hát között történt, de ez most szerintem már rég a múlt, és eleve nem is volt, és egyébként is 100 éve vagyunk barátok, 100 éve zenélünk együtt. Adj egy 10-est, és már itt se vagyok. Halló? Eszembe jutott egy kitűnő ötlet. Csinálj meg nekem 10 darab négyütemű fekvőtámaszt itt és most. És tiéd a lóvé. Maga normális? Azért rohangálok, hogy hozzak pénzt, és közben... Sokat bejövök. Gondolkoztam, hogy ez a gép, ez mi? Legalább szálljon le. Aztán rájöttem, hogy ez egy eszterga, egy fa eszterga. Én is dolgoztam Németországban, én maros voltam. Befejezte? Elhozta a pénzt? 10, jó. Köszönöm szépen. Utána... Pácsod már teljesen elázott. Maga már mindent tud az életemről. Hallgassák meg ezt a zenét, amit feltettem a lemezjátszóra. Az 5. feleségem játszik rajta. Gyönyörű, nem? Azt írták róla a kritikusok, az egyik legnagyobb élő angol zongorista. Erről a darabról meg az, hogy lenyűgöző, gyönyörű, és átérzi a darab romantikáját. Na most mondok én valamit, ezt a darabot most nem is a feleségem játsza. Ezt kérem Andrei Gavrilova, mint Lisztet játsza, és pont az ellenkezőjét írták róla a kritikusok, mint a feleségem zenéjéről. Jean-t egy fotózáson ismertem meg. Lemezéhez kellett készítenem róla egy képet. Onnantól fogva szinte soha nem váltunk szét. Együtt éltünk, ő játszott, egyre sikeresebb lett, én fotóztam tovább a Szaninak, meg a különböző újságoknak. Aztán, amikor először előjött Jean-nek a rákja, a koncertjei rosszul sültek el, és a kritikusok rettenetes dolgokat írtak róla. Akkor megfogadta, hogy soha többet nem játszik közönség előtt. A rákja miatt nem lehet egy gyerekünk. Neki a zongorája volt a mindene. Thank you.
mikor jössz haza? Hát az a jó hírem, hogy holnap. Szőrös. És még aludni fogsz, amikor hazaérek? Van valami kívánságot, hogy mit csináljak? Pizza. Azt tudod, mi történt? Nagyon siettem. De ott van az iskolád előtt a zebra. Hirtelen hajtott be egy taxi. De meg berohantam alá szabályosan. Azt hiszem, hogy itt volt a sofőr, de nem emlékszem pontosan. Ruhás. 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 Nem igaz. Negyed! Szervusztok! Mi? Megy a tévé. Te meg megy le. Puszi. Puszi. Ja. Na mi van? Már borzasztó. Miért? Ez a lakatos, ijesztő. Igen, de mit csinál? Én normális embert nem láttam. Semmit, mindegy, hosszú. Lányokra majd légy szíves, nem ittak, nem ettek, semmit nem csináltak. Éhesek vagytok? Igen. Ja, és mit akartok enni? Mikor jön? Mikor jön meg neki? Este valamikor, nem tudom, 11:30, majd még előadás után megyek helyet. Jó, jó, jó. Figyelj, akkor puszi. Rendezd őket. Jó, rendben van. Mit akartam még mondani? Mit? Fogalmam sincs. Majd felhívlak. Puszi, sziasztok. Szervusz, Karnagyó. Szervusz, Frank. Pálca? Ne haragudj, nem sikerült. Ne szórakozz már velem, Frank. Kellene a karmesteri pálca. Az is csoda, hogy én itt vagyok. Káosz volt a napom. Nekinek káosz a napja. Megbeszéltük, hogy lesz pálc. Meg is csináltam, kész volt, beraktam pálcba. Totál kizártam magam, kulcs otthon. Nem lakatos van. Tört be hozzám. Hogy be tudjak egyáltalán menni, de behagytam. Én beszoktam menni rendesen a saját lakásomban, lakatos nélkül is, pálca nélkül hadonászni. Egész végig benn volt a pálcban, és teljesen szétmarta, kuka, csinálok holnap újat. Te vagy a nagy pálcban, nem a pálca. Hozzál egy pálcát, ne szólsz. Pech. Már a próbán is ugye hiányzott, mert ugye nem tudok így a... Ne haragudj, tényleg. Valamit találok. Ígérem, lesz, oda rakom a pultra. Ragd le a pultra. Miért kérünk bárkitől bármit? Az egészet akkor kezdtem el, amikor kiújult Jane rákja. Addig igazából csak otthon magunknak játszott, meg eljárt a közeli zeneiskolába tanítani.
Egy zenész egész életében gyakorol. Ha az előadást elveszik tőle, az rettenetes, olyan, mintha ezt a filmet be sem mutatnák. Szerettem volna, ha van miért élnie, szerettem volna még boldognak látni. Akkor mondtam neki, hogy van ez a csomó felvétel, amit csináltunk itthon, meg még játszhat fel darabokat, és aztán majd kiadjuk. A baj csak az volt, hogy a gyors részeket mindig nagyon jól tudta játszani, de a lassúakat, azokat nem bírta, mert az áttéttől a válla fájt neki. Kitaláltam, hogy ezeket a részeket kicserélem a felvételeken. Kivágom pont azt a részt, ami nem jól sikerült, bár taktussorról beszélünk, kérem, és keresek egy előadást, ahol ezt a taktus pont vagy nagyjából hasonlóan játsszák, és belevágom. Nem lehet felismerni a vágást. Ő úgyis pont úgy akarta azt játszani, csak nem tudta. Amikor megmutattam neki az első CD-t, és csak pár helyen volt pótolva a lassú tétel, nagyon örült, boldog volt, könnyek folytak végig az arcán. Ekkor gondoltam, hogy megcsinálom a kiadót, és megmutatjuk a világnak, milyen, amikor Jane játszik. A baj csak az volt, hogy technikailag sehogy sem akart összejönni az otthoni felvétel a bevágott stúdió felvételekkel, mert másképpen hangzott a zongora. Elkeseredtem, de nem akartam feladni. Jane-nek azt mondtam, sikerült megoldani, de valójában ekkor már egész tételeket fogtam és másoltam össze. Egy CD legalább 8-10 lemezről dolgoztam. Anya! Thank you.
És amikor ezeket a CD-ket kiadtam, újra felfedezték őt. Megcsináltam egy ilyen kis kiadót, Record Artist volt a neve, és saját magam jártam CD-nyomóba, postáztam a megrendeléseket, mindent. Jane-nek mindig csak az eredetieket mutattam. Ő nem tudta, mi kerül kiadásra. Akik megvették, meg nem tudták, mit vesznek. Végül is így lett Jane újra sikeres. De koncerteken továbbra se játszott. Már azért sem, mert az első megjelenés után fél évvel meghalt. Utána már nem árultam lemezeket. Jane azt szerette volna, hogyha Varsó mellett Chopin kertjébe szórom el. De ezt nem engedélyezték. A ne basz! Bűgös picsába! Ó, ezt nem hiszem el. Ó, bazd meg! Thank you.
Az öt feleségem közül őt szerettem a legjobban. Néha nem is kellett beszélnünk ahhoz, hogy tudjuk, mire gondol a másik. Senki soha nem fogja tudni visszafejteni, mit játszott ő, vagy valaki más. Thank you.